A férjem kapcsán kerültem kapcsolatba a Büntetés Végrehajtási Intézettel. Több alkalommal is volt bent. A leghosszabb az közel 3 év volt. Már a személyes látogatás is elég körülményes Baracskára, hogyha valaki nem autóval megy, hanem gyalogosan, tömegközlekedéssel, akkor a baracskai vasútállomástól 6,5 kilométer gyalog a régi 7-es úton, tehát ott se járda semmi, hanem az autó úton megy az ember. Vagy a következő állomás az talán Petend, és onnan 5,5 kilométer visszafele. Az így egy napot elvett az ember életéből, idézőjelben, az 1 óra. Azért, hogy 1 órára találkozhassunk, és igazából katasztrofális volt minden egyes alkalom a hangzavartól, tehát szinte idézőjelben élvezhetetlen volt, tehát nem igazán tudtunk normálisan beszélgetni. Látogatás elején meg lehetett ölelni egymást, lehetett puszit adni, a látogatás végén is, ugyanúgy a gyerekeknek is, vagy akinek kisebb gyereke volt, tehát mondjuk ilyen 1-2 éves gyerek, akkor azt a gyermeket a fogvatartotta esetleg az ölébe is ültetette. Amikor ugye a plexifalakat felszerelték, akkor ez ugye teljesen megszűnt, tehát az érintkezés az teljesen, a testi érintkezés az teljesen megszűnt. A plexifalon apró lukak voltak, de tehát abban semmit nem lehetett érteni, hogy mit mond a másik a plexifal túloldalán, ugyanúgy hangzavar, és még jobban nem lehetett érteni. Miközben a férjem börtönben volt, akkor halt meg az édesanyja. Mondtam a reintegrációs tisztnek, hogy ezt azért én szeretném majd közölni személyesen a férjemmel, de hogy azért úgy nagyjából úgy valamennyire nyugodt körülmények között, hogy ne. Hát ehhez képest ugyanúgy a soron következő látogatásnál a nagy tömegben, hangzavarba kellett elmondanom a férjemnek, hogy meghalt az édesanyja. Megjelentek ugye a mobiltelefonok a fogvatartottaknál, amiért letéti díjat kellett fizetni, azt hiszem 35 000 forint volt a letéti díj, és azzal is voltak problémák. Például az, hogy elvették a mobiltelefonját a férjemnek, hogy eltörte a hátlapját. Nagyon sokáig nem kapott helyettesítő telefont se, másik telefont se. Ebből volt pereskedés is a BV intézettel. És hát nagy telefonálgatások árán lett neki másik telefonja. Újságot küldtem be neki, sakkészletet, borítékot talán, tehát hogy ilyesmiket küldtem be neki, és körülbelül hát jó 1,5 hét volt, mire készhez kapta a csomagot, és ugye a postai nyomkövetéssel én látom, hogy amikor feladtam a csomagot, hogy azt másnap már ott átvették a BV-ben. 2 napig egyfolytában telefonálgattam, és a BB-ben a parancsnokon kívül szerintem minden alkalmazottal beszéltem, aki telefon közelben volt, és többször is szobáltásba kerültem reintegrációs tiszttel. Ő ezt nagyon nehezményezte, hogy mit képzelek magamról, hogy én csak úgy felmerem őt hívni, és különben is. Hát végül megkapta a csomagot hétvégén, de azért, mert hogy ilyen idézőjelben erőszakos voltam, és igenis utána mentem a dolgoknak. De ugye nagyon sokan ezt nem teszik meg, nincsenek tisztában a jogaikkal, a kötelességeikkel, a fogvatartottak, hogy mit lehet, mit nem, kihez lehet fordulni, vagy nincs rá elég energiájuk, idejük, és úgy gondolják, hogy ez a büntetés része, miközben ugye a büntetés az az elzárás, tehát hogy korlátozzák a szabadságát az embernek.